Minden költészet számomra. Bármivel foglalkozom, a bármilyen művészeti tevékenységgel, valahogy mégis mindig a költészet a lényeg. Tehát a vizuális műfaj, a hangművészet, a mozdulatművészet, tehát ez valójában a költészetnek a kitágított formái. Mindig is arra törekedtem már a 60-as évektől kezdve, hogy kitágítom a költészet határait. Hangban, vizualitásban, mozdulatban. És hát vállaltam a 60-as, 70-es évek felszólítását, hogy a művész maga a műalkotás. És ezt érvényesítettem is a performanceimben, ahol nem csak a testemet, de különösen az arcomat használtam, most úgy is mondhatnánk, hogy torzítottam, de valójában műalkotássá változtattam az arcomat és a testemet. A költő úgy nyilvánult meg a vizuális műveimben, hogy képverseket alkottam, vizuális munkáknak is nevezhetjük őket, vagy vizuális partitúráknak, és a kiállítások alkalmával, vagy a kiállítás megnyitók alkalmával odaálltam a képek elé, és leénekeltem őket. Ezek kollázsok voltak elsősorban, és szándékosan használtam a női motívumokat, illetve a szabás mintákat, amelyek a női magazinok mellékleteként jelentek meg. Ezzel is erősítettem azt a vonalat, hogy igen, egy egyéni stílust alkotok, hiszen akkor még nem használták ezt az anyagot, mármint a szabás mintát, és ezeket a jellegzetes női motívumokat. Akkor ez a bizonyos értelemben mondhatnám, hogy köze van a feminizmusnak, ha bár nem voltam soha aktivista. De vállaltam az én saját egyéni szabadságharcomban, hogy felmutatom azokat az elemeket, amelyek körülvesznek. Hát vartam, szabtam, hímeztem, és a textília is sokat jelentett számomra. De nem csak a szabás minták, hanem a betűk. Mert hogy a költő számára ugye elsősorban a betű az, ami ugye a költészetet továbbítja valamilyen nyelven. De én más nyelvet is találtam, alkalmaztam a költészetnek a felmutatására, a hangköltészetet. Eleinte főleg élőben adtam elő a hangkölteményeimet, az utóbbi időben pedig hangfelvételeket is készítettem róluk, de a kollázsaimnál odaálltam és leénekeltem azokat. Tehát, mint egy zenei partitúrát. Ezért mondom azt, hogy a költészetnek kitágítottam, sikerült úgy érzem kitágítani a határát, tehát vizuális költészetté, és hát mozdulat költészetté is. De még a performanceimben különösen érezhető, vagy látható, vagy nyomon követhető ez a költői attitűd. Hogy minden, a fény, a mozdulat, a koreográfia, az valahogy egy ilyen multimediális egységgé alakul. És ott vagyok én, mint alkotó, mint költő, aki vállalom, hogy igen, én műtárgy vagyok. Műtárgy vagyok. Van egy performance-em, úgy neveztem el, hogy Poe Mask. Tehát poe, ugye, mint a poézis, és a mask, mint arcmaszk, állarc. Ennek az volt a motivációja, hogy fiatalabb voltam, sokkal, de természetesen foglalkoztatott az elmúlás gondolata, az öregedés, és az alkotó, a művész, mint műtárgy, a fogalma, témája. Először is akkor fogtam egy ilyen száraz haj
hajsampon, sprayt, befújtam vele az arcom, és ennek a spraynek az a tulajdonsága, hogy egy idő után megkeményedik, és olyan gipszszerű lesz az arcom. Mint egy maszk, vagy mint egy gipszöntvény, gipszszobor. És 1 perc múlva, amikor az megszáradt, akkor tényleg úgy érzem, hogy egy kemény állarc van rajtam, az arcomon. De amikor elkezdtem mozdulatokkal csinálni, ilyeneket, mimikát, tehát ilyen mindenféle mozgást, az lepergett, kezdek ilyen ráncok lenni, és mint a vakolat, úgy hullott le az arcomról, és ilyen foltos lett az arcom. Ezzel azt fejeztem ki, hogy az idő múlását és az öregséget, hogy mulandó. Tehát én, mint alkotó, mint műtárgy, igen, élveztem azt, hogy műtárgyá válok először, amikor szép volt az arcom, mint egy szobor, utána pedig tönkretettem a műtárgyat. Fellázadtam az ellen, hogy én műtárgy legyek, és nem vállalom azt, hogy műtárgy legyek, inkább vállalom a mulandóságot, az öregedést és a megsemmisülést. És ezért megsemmisítettem a műtárgyat, vagyis önmagamat vállaltam, az elmúlást.